Üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok! Jankovics Krisztián vagyok, és ezúttal a Visszatekintés a múltba című sorozatunk legújabb epizódját láthatjátok. Ebben a részben egy 2014-ben elkészült filmet láthattok új köntösben, amely abban az időben nagy port kavart, hiszen csali nélkül üres horoggal fogtam a szebbnél szebb pontyokat. Ez több csali gyártónak sem tetszett, de ugye nem minden a reklám, az idők folyamán megszokhattátok már, hogy nekem sok olyan filmem is készül, amelyekben nincsen reklám, és ez is pont egy ilyen volt. Az akkor még újdonságnak számító flat method kosár működési elvét szerettem volna bemutatni, hogy nem minden úgy van, ahogy azt akkor gondolták, hogy kifejezetten a csalit akarja felvenni a hal, hanem nagyon sokszor az etetőanyagba szív bele, és a csalit csak mellékesen szívja be. De természetesen nem azt akarom mondani, hogy ezentúl üres horoggal horgászatok, hiszen a jól felkínált csalikkal mindig rengeteg halat tudunk fogni, viszont most nézzétek meg ennek a kosárnak a működési elvét, hogy akár csali nélkül is milyen eredményes lehet. Üdvözlöm a kedves nézőket, Jankovics Krisztián vagyok, a Fédermánia műsorát látják. A mai napon egy elég különleges módszert fog bemutatni önöknek, hiszen teljesen üres horoggal fogok horgászni. Tudom, hogy első hallomásra furcsának tűnhet, de tartsanak velem, és meglátják, hogy mire gondolok. Még mielőtt elkezdeném a horgászatot, szeretnék egy pár szót mondani a tóról. A tó megnyitása utáni első évben én több alkalommal is voltam itt horgászni, leginkább pontyot sikerült fognom 1 és 3 kg közti méretekben. Ami még jelentősnek számított, az a dévérkeszeg, de abból se voltak túl nagy méretűek, maximum fél kilósat sikerült fognom. Ami érdekes, hogy a legtöbb halat ezt a parttól 5-10 méteres távolságba fogtam. Mai napon is ezt a horgászatot fogom folytatni. Kíváncsi vagyok, hogy közel 20 év alatt mennyit változott a víz, mekkorát nőttek benne a halak, és mennyi lesz az a hal, amit zsákmányolni tudok. Most pedig szeretném bemutatni a végszerelékemet, amelynek alapját ez a sokak által már biztos jól ismert és használt metódkosár fogja adni. Azért, aki még nem ismerné, annak bemutatom most a működési elvét, hogy működik, és hogy miért jó ez. A működési elv ennek a kosárnak a következő. Van egy ellendarabja, amelybe először is egy kis etetőanyagot teszünk. Ezt kétféleképpen lehet egyébként, rakhatjuk legalulra is a horgunkat, de én most először rakok egy kis etetőanyagot, és utána rakom bele a horgot. Aztán rakok egy nagyobb réteg etetőanyagot, és utána belenyomom a kosarat. Így kapunk egy kis gombócot, amelyben elhelyezkedik ugye középen a horgunk, és alul pedig a zolmozott etetőkosarunk. Ennek az a lényege, hogy miután bedobjuk a vízbe és földet ér, utána szép lassan szétoldódik az etetőanyag a kosarunk köré. Egyrészt eltakarja a kosarunkat, tehát semmit nem fognak látni az óvatos pontok még az ilyen tiszta vízű bányatavakban sem. Másrészt pedig az etetőanyagunk közepén fog elhelyezkedni a csalink, vagyis hát nekem most az üres horgom. A mai napon ezt szeretném bebizonyítani, hogy ez mennyire jól működik, hogy oda jön egy ponty, és az etetőanyagot látja, beleszív a közepébe, fölveszi a teljesen üres horgot, és meg fogja akasztani a kosár. Tehát ezzel a kosárral gyakorlatilag csali nélkül is horgászhatunk nagyon eredményesen. Mivel a parttól elég kis távolságra fogok horgászni, és ez a víz nagyon hirtelen mélyül, a parti törést ráadásul kagylók borítják, úgyhogy kénytelen vagyok fonogzsinort használni. Ez a fonogzsinor jobban ellenáll a éles kagylóknak, mint a hagyományos monofilzsinor, viszont egy hátránya van, hogy nagyon rideg és nincs nyúlása. Ezért kénytelen vagyok vagy fédergumit, vagy pedig powergumit használni. Mindkettőt nagyon szeretem, a kettő közt az a különbség, hogy a powergumi erősebb és vastagabb, mint a fédergumi. Nagyon egyszerű összeállítani a végszereléket, egyszerűen a fédergumit át kell fűzni a metódkosáron, rákötni a végére egy forgót, amely majd beleszorul a metódkosárnak a végébe, levágni egy körülbelül 50-60 centis hossza fédergumiból, és a másik végére pedig megint csak rákötni egy forgót. Szakál nélküli horgot fogok használni. Én ajánlom mindenkinek, mert ezzel is egyrészt óvjuk a halakat. A másik viszont az, ami nekünk fontos lehet, hogy mivel nincs rajta szakál,
sokkal könnyebben tud behatolni a horog a hal szájába. Ezáltal gyakorlatilag sokkal több kapásunk lesz, mivel nincs az, hogy fölveszi a hal, a szakál még nem hatol át a száján, és ki tudja rázni a szájából a horgot. Úgyhogy ezzel a horoggal nincs ilyen, ez egyből bemegy teljesen a hajlatig, és biztos, hogy kapásunk lesz, biztos, hogy meg lesz a hal. Attól pedig nem kell félnünk, hogy fárasztáskor leakad, mert egyetlen egy dolgunk van csak, folyamatosan feszesen tartani a zsinort, és akkor nincs esélye leakadni. Én fogtam ezzel a horoggal már több tokot is, amelyek kiugráltak a vízből, és úgyse tudták kirázni a szájukból. Egyébként kicsit befelé van görbítve, meg ráadásul oldalirányba is, úgyhogy hiába nincs szakálla, nagyon nehezen akad ki. Horogelőkének is ezt a fonott zsinort fogom használni, hiszen ez is közel lesz a kagylókhoz. Körülbelül egy olyan 15 centis horogelékét fogok kötni, csomó nélküli kötéssel erre a füles szakál nélküli horogra. És így néz ki a kész végszerelékünk. Sikerült leszúrnom a haltartókat, illetve le kellett vernem gumikalapáccsal, mert kövek miatt nem volt túl egyszerű. 2 darabot raktam be, erre azért lesz szükség, mert ha nagyobb mennyiségű halat fogok, akkor csak így férnek el, logikusan. Viszont, hogyha kevesebbet, akkor is legalább jobban elférnek és nem törik egymást. Ami fontos, hogy ezen a tavon tilos elrakni a dévérkeszeget, és egyébként egy átlag horgásznak is tilos hazavinnie. Tehát ahogy megfogjuk a keszeget, mi is lefotózzuk, és egyből vissza fogjuk engedni. Azt fogom csinálni, hogy mégis a végén tudjuk, hogy mekkora átlagsúlyt fogtam dévérkeszekből. Elővettem egy papírt, és majd strigulázni fogom, hogy hány darabot fogok. Aztán a méret szerint pedig majd vonok egy átlagsúlyt. Ez egy nagyjából eredmény lesz, de nem baj. Valamennyire tükrözi majd a helyzetet. Csak pontyokat fogok elrakni és kárázt. 2 fajta etetőanyagot hoztam. Az egyik egy fokhagymás halas etetőanyag, de igazából nagyon halisztes, egy halisztes alap, aminek épp hogy fokhagyma illata van. A másik is fokhagymás, viszont az tömény fokhagymás. Az egy sárga színű jellegében ilyen kukoricára épülő etetőanyag, kukoricalisztre, kukoricadarálmányra. A kukoricás etetőanyagba raktam búzát, csontkukacot, leforrázott csontkukacot és kukoricát, a halisztesbe viszont csak pár szem csontkukac került. Kíváncsi leszek, hogy melyik lesz a nyerő, egyik botot ezzel csalizom, másikat másikkal, ha esetleg valamelyiket jobban eszi, akkor majd áttérek mind a 2 boton arra. Fokhagymás etetőanyag, az eléggé ragacsos állagú, ahhoz nem tudom használni ezt az ellendarabot, próbáltam már többször, de beleragad, nem jön ki belőle, úgyhogy ezt simán kézzel rányomom. És miután rányomtam, egyszerűen belenyomom a horgot fölülről, és kész is. Hát ez is. Megvan az első pont. Igazából ez az első hal is, de egyből egy pont, legalábbis ha jól gondolom. Aztán majd meglátjuk, de biztos, hogy nem keszeg, mert nagyon vitte a féket. Arrébb jöttem az etetéstől, legalább egy 4-5 métert. Itt álljunk meg egy pillanatra, hiszen a filmben elhangzott, hogy etettem, viszont ezt nem láthattátok, aminek az volt az oka, hogy aznap nagyon meleg volt, és az operatőr az nem mindent tudott felvenni. Viszont azt gondolom, hogy jó, ha tudjátok, hogy a peca előtt kezdésnek alapként 4-5 lazára nyomott gombócot dobtam be. Ez azért nagyon fontos, mert közelre horgászok, és hogyha ott fárasztanám ezt a halat, akkor a többi hal, amelyik ott táplálkozna, az elijedne, elugrana az etetésről, és sok idő lenne, míg visszatérnek. Viszont, hogyha így arrébb jövök mindig fárasztani, mindegy, hogy melyik irányba, vagy jobbra, vagy balra, közben a másik boton is már kapás van. Tehát, hogyha ott fárasztanám, elijednének, viszont így megvan rá az esély, hogy ott maradnak, esznek tovább. Ezt szépen kifárasztom, megszákolom,
és mehet is tovább a horgászat. 2 kg körüli ponty, nem rossz így elsőnek. Ha a védelem igaz, egy ilyen jelenetért most már szétszednének a kommentelők, hozzáteszem, hogy teljesen jogosan. Kézben fogva, állva sétálni a hallal egyáltalán nem szerencsés, hiszen bármikor vergődhet egyet, leesik, megüti magát és elpusztulhat. Mégis csak egy 12 éves filmet láthatunk, akkor ez még nem volt ördögtől való, de természetesen most már nem tennék ilyet. És nektek is ajánlom, hogy legalább egy szágfejbe, de inkább egy úszómérlegelőbe vigyétek le a halat a vízhez vagy a haltartóhoz, de semmiképpen sem puszta kézben. Rajta maradt. Jellegzetesen rángatja a bot végét párasztás közben. Biztos, hogy az lesz, láttam, már ki is ugrott. Második tok. Le kellett, hogy cseréljem a szakál nélküli horgot, mert 4 halam elment egymás után, és bár eddig nekem nagyon bevált ez a horog típus, most valamiért nem működött, így fölraktam egy szakálas vastag húsú horgot az egyikre, a másikra egy vékonyabb húsút és kisebb méretűt, majd meglátjuk, hogy lesz-e különbség abban, hogy mennyi keszeget fogok például, vagy bármifajta különbséget látok-e. Én a tokokat is visszaengedem, mert elég kényes halak, fárasztás után is nehezen indulnak el. Most hála Istennek gyorsan és szépen elúszott. Rengeteg beleúszásom van. Most kitaláltam erre egy ötletet, kíváncsi vagyok, hogy működni fog-e. Próbáltam már máskor is működött, úgyhogy gondolom, hogy itt is jó lesz.
Nem horgászom messzire, ahogy forognak a dévérek az etetésen, folyamatosan az történik, hogy beleúsznak a zsinórba, de ez a beleúszás az annyira gyakori, hogy 15-20 másodpercenként bemozdul a spicc. Most ezzel az a legnagyobb probléma, hogy minden beleúszással, vagyis hát ha nem is minden, de ha jobban beleúszik, akkor elhúzza a kosarat egy kicsit. A kosárból kioldódik az etetőanyag, és arrébb húzza a halat. Nem az etetőgombócunk közepén lesz a horog. Ez is egy jelentős probléma, a másik pedig az, hogy nagyon sokszor behúzzák a kövek közé a kosarat. És egyszer már be is kellett szakítanom, meg hát nagyon sokszor így rángató mozdulatokkal tudom kiszabadítani, ezáltal pedig elriasztom az itt lévő halakat. Úgyhogy erre mindenképp ki kell találnom egy megoldást. Most ki is találtam, föl fogok rakni egy olmot a zsinórra, 2 méterrel följebb, körülbelül a kosártól, és bedobás után elfeszítem erre a zsinort, és utána vissza fogom lazítani. Gyakorlatilag az a kis ólom leül majd a fenékre, 2 méterre a kosártól. Azon a 2 méteres részen legalább nem tudnak beleúszni a halak. Valószínű, hogy kijebb már nem is nagyon úszkálnak, úgyhogy ezzel meg fog oldódni a gond. Annyira kell figyelni, hogy nem szabad behúzni a bocspiccet erősen, mert akkor megemelem az olmot. Egy ilyen Quick Change pop-up súlyt fogok használni. Ennek az a lényege, hogy át van fúrva hosszába, és be van vágva egyik oldalról. Ezen a kis vágáson behelyezem a zsinort, és nem csak a zsinort, hanem utána ezt a gumit is, amit hozzáadnak a készletbe. Meg kell nyújtani a gumit, és akkor simán belemegy ezen a kis vájaton. Miután viszont elengedjük a gumit, visszanyeri eredeti vastagságát, és belefeszül a benne lévő lyukba. Ezután nincs más dolgunk, mint hogy ezt a gumit levágjuk az egyik oldaláról. Kapunk egy olyan súlyt, amely nagyon könnyen mozgatható a zsinoron. Ez azért fontos, mert hogyha ahogy mégiscsak beleúszna egy keszeg és behúzná, beszerül a kövek közé, akkor is, mikor én a bottal meghúzom, ez simán arrébb csúszik. Úgyhogy egy nagyon praktikus kis dolog ez. Bedobás után nagyon fontos, hogy miután leraktuk a botot a helyére, a féket lazítsuk ki, mert itt a part mellett olyan kapások vannak, hogy ahogy megszúrja a halszáját a horog, főleg, hogy fix kosárra horgászok, aminek van súlya. Ahogy megszúrja a horog, abban a pillanatban elindul befelé, amilyen gyorsan csak bír, és hogyha nem lenne kilazítva a fék, akkor repülne a bot. Úgyhogy ha nem akarunk úszó botokat, jobb esetben, hogyha nem süllyed el, akkor mindenképpen lazítsuk ki a féket. Másik botomat elhúztam, miközben itt vagyok. Majd nem tudja kivenni az állványból elvileg. Remélem, hogy gyakorlatilag se. Gyorsan lerakom, addig másikat a kezembe veszem. Letetarom, ha sötétben van a szeme, akkor nem ugrál elvileg. Újabb kis halvédelem, hogyha dupla kapásunk van, az első kifogott halat úgy rakjuk bele a bölcsőbe, hogy mindenképpen akasszuk ki a horgot, vegyük ki a merítőszágból, és utána takarjuk le, így biztosan nem eshet semmi baja, és csak utána menjünk a másik halat fárasztani. Ez is point lesz valószínűleg. Épp, hogy belefért a keszeges merítőbe. 2 merítőt hoztam, de hát most szükség volt a másikra. Ugye a másikban pont van. Ez is egy gyönyörű példány, meg a másik is. A másik nyugton van szerencsére. És épp, hogy a szája szélébe akadt a horog. 2 ponty egyszerre. Csali nélkül, szerintem nagyon komoly. Az időjárás jelentésben azt mondták, hogy az év egyik legmelegebb napja van. Hát nagyon-nagyon meleg van, szerintem 40 fok is lehet, de ezt is jósolták, hogy akár 40 fok is lehet. Nagyon fontosnak tartom elmondani, hogy ilyenkor mindenképp hosszú ujjúba jöjjünk ki, mert sokkal többet tudunk ártani a bőrünknek egy rövid ujjúba. Szerintem jobb is így a viselet, tehát nem véletlen a sivatagokba is hosszú ujjúba, meg hosszú ruhákba öltöznek fel, mert annyira mégse érzem a meleget. Teljesen kihalt a part, mindenki hazament, én mégis itt ülök, azért el tudom viselni még ezt a nagyon nagy hőséget is. Mindez szerintem a ruhának köszönhető. Ez az előkehossz, ami bevált a mai nap folyamán, bár még nincs vége a napnak. Eddig nagyon sok leakadásom volt,
Most végre rájöttem, hogy ha egy ilyen jó 30 centis előkét rakok föl, akkor nem akad be a hal. Jó pár, nem tudom, hanyadik halat fogtam egymás után ezzel az előkével, de olyan szépen mélyre tudták így nyelni. Úgyhogy ez volt a hiba, nem az, hogy szakáll a horgom, vagy szakál nélküli, mert egyik horgom most is szakál nélküli, másik szakállas. Mióta ez a hosszú előkém van, azóta minden halam megvan. Úgyhogy ez ma annyi erőszerelék. Az igen. Na hát ez meggyőzően elindult. Befejeződött a mai horgászatom, elég eredményes horgászaton vagyok túl, nem sokára meg is nézzük, hogy mennyi halat fogtam, de előtte szeretném elmondani, hogy ha nem metódkosárral horgáztam volna, biztos, hogy nem fogok ennyi halat. Egy spori megállt itt mellettem, 10 percig beszélgettünk, az alatt sikerült egy pár halat fognom, azt mondta, hogy neki normális etetőkosárral 6 órát horgászott, és nem sikerült ennyit fognia. Úgyhogy ez is bizonyítja, hogy mennyire eredményes ez a kosár. A másik pedig az, hogy ugye nem használtam csalit, tehát teljesen üres horoggal fogtam, amivel bebizonyítottam azt, hogy ténylegesen úgy van, mint ahogy el is mondtam az elején, szétoldódik az etetőanyag, oda megy a hal, és gyakorlatilag az etetőanyag illatára megy oda, abba beleszív egyet-kettőt, és fölveszi a csalinkat, hogyha van csalink. Most nekem nem volt, hanem csak üres horog volt, és lám, az üres horgot is felvette. A horgászat közepén ráraktam ezt a kis olmot a zsinórra, körülbelül 2 méterrel följebb a kosártól. Ez elég sikeresnek bizonyult ez az ötlet, mert ezek után sokkal kevesebb beleúszásom volt, sokkal több pontot sikerült fognom, úgyhogy ez is számított a mai nap folyamán. Ez is egy apró trükk, amit ki lehet próbálni, hogyha ilyen közel horgásznak. A közeli horgászatról meg annyit, hogy nagyon érdekes, hogy szinte tényleg itt láb alól 5-6 méterről, de néha még szerintem közelebb 3-4 méterről is fogtam halat. Mindig érdemes megpróbálnunk a part szélét. A parti törés alján sok kaja összegyűlik, itt kő van, a kövön ráadásul kagylók telepednek meg, mindig találnak ott élelmet a halak. Nagyon sokszor túldobunk a halakon, azért fogunk kevés halat, vagy egyáltalán nem is fogunk halat, úgyhogy minden tavon érdemes megpróbálni a part szélét. Nem is szaporítom tovább a szót, nézzük meg, hogy mennyi halat fogtam. Elhoztam az első szák tartalmát, illetve csak a pontyokat. Kárászokat, azokat visszadobáltuk. 30 kg 10 deka hal van benne. Hát kíváncsi leszek a következőben mennyi lesz. De nagyon szép pontyok. Van közöttük, vagy 5 kilós is legalább.
Sőt, belenézünk, nem 5, hanem inkább 6 kilós is hozott például. Na hát, hagyj menjenek. Gyönyörű pontok. A második szágba kicsit több mint 31 kg hal volt. Hozzátartozik, hogy amíg válogattuk a kárászokat, engedtük vissza őket, addig 2 ponty is megszökött. Olyan 2 kg forma volt mind a kettő, de nem baj, így se kevés. Ugye egyszer 30 kg, egyszer 31, az 61 kg. Hát nem rossz teljesítmény, főleg üres horoggal. Ebbe volt a legnagyobb, az előbb az a tükörpony, de nem tudtam fölemelni, megszökött. Körülbelül 7 kg lehetett. Na, menjetek pontyok! Másnak is okozzatok örömet. Megmutatnám a papírom. Amint látható, dévért azt nem sikerült fognom. Hát a dévérnél azért fontos, hogy egyrészt kisebb horoggal horgászunk, másrészt neki fontosabb a csali sokkal, mint az etetőanyag. Viszont tokot fogtam 6 darabot, ugye egyből vissza is engedtem őket. 3 kg-os átlagsúlyt számítok, mert annyi biztos, hogy volt mindegyik, úgyhogy a 6 darab az 18 kg volt körülbelül. Ugye a 61 kg ponttyal együtt az annyi, mint 79 kg, plusz 2 ponty meglépett az előbb, ez 4 kg, 83 kg, rengeteg kárász, amiket visszaengedtünk, mindegy, ezt nem számolom. A lényeg az, hogy több mint 80 kg halat sikerült partra kényszerítenem. Ezt azért így mondom, mert azért jó sok le is akadt, és mindezt hangsúlyozom üres horoggal. Viszont bárki, aki ellátogat ide az Aranypikkely horgásztóra, és ugyanezzel a módszerrel horgászik, mindent pontosan bemutattam, metódkosarat használ. Az etetőanyag egyébként a hallisztes és fokhagymás volt, az vált be jobban, tehát a hallisztes és fokhagymás alapú vált be jobban, nem a sima fokhagymás. Ha ezzel valaki kijön ide és ugyanígy horgászik, ugyanezt a távot horgásza, néha ráetet egy keveset, biztos vagyok benne, hogy ugyanezt a zsákmányt meg tudja fogni. Úgyhogy mindenkinek ajánlom ezt a pecát, és mindenkinek hangsúlyozom megint, hogy használjanak metódkosarat, mert nagyon eredményes, sokkal eredményesebb, mint a sima kosár. El sem tudom képzelni, hogy mi lett volna, hogyha csalival horgászom, mert most ugye csak azért nem használtam csalit, hogy bebizonyítsam a lényegét a metódkosárnak. Egyébként csalival sokkal eredményesebb a dolog, sokkal több halat lehet vele fogni. Még egyszer ajánlom mindenkinek a metódkosarat és az Aranypikkely horgásztavat. Köszönöm szépen, hogy velem tartottak, a viszontlátásra! Abban az időben nem csak a csali gyártókra, hanem a horgászokra is nagy hatással volt ez a film. Sokáig emlegették még nekem kiállítások és egyéb találkozások alkalmával. Remélem, hogy nektek is tetszett. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok. Jövök az újabb epizóddal. Sziasztok!